Benne a sors az örökös csapláros, tele van az éjjel-nappal vendéggel, öreg ifjú gazdaggal és szegénnyel. Ez utolsó közt vagyok én magam is, mert a csapláros goromba s nagy hamis, nem tudom mivel vegyíti italom, oly keserű, hogy én alig-alig ihatom. Majd egyszer úgy elszállom magamat, vágom a fejéhez a poharamat, hozzám simul szép leányként a remény, megcsókol és ekképp biztat, ó szegény. Jó fiú csillap is leharagod, csókjaimtól édesül majd italod, akkor aztán szebb jövő reményében poharamat fenékig kiürítem. Ezt megmondom. Tehát most akkor kellene üríteni is pohárba. Na, várjatok, még tovább folytatom. Nem baj, hogyha benne lesz az is, hogy az apámtól azt hallottam, hogy ez a Petőfinek a nótája volt. Hogy honnan tudta ő, azt nem tudom. Azt elfelejtettem megkérdezni tőle. Na most folytathatjuk tovább akkor. Nem. Sötét erdő sűrűjébe kakukmadár hangzik. A hangjától a szívemben fájdalom nyilamlik. Megkérdeztem még mikor a gyöngyvirág virágzót. Most jön a virágzót, kakukmadár, mondd meg nékem, hány évig él a kedvesem, kakukmadár század kikiáltott. Ne szólj, kakukmadár, hamis a te hangod. Nem hallottad a faluba a lélek harangot. 100 évig él a kedvesem, azt mondta te nékem. Ma délután temették el, a 100 évből nem múlt még el, nem múlt még el egy év sem azóta. Ma délután temették el, a 100 évből nem múlt még el, nem múlt még el egy év sem azóta. Kész? Na, akkor egy kis szünet. Hát Isten éltesse sokáig. Hát holnap lesz, de ma érünk rá. Hát én nekem Zsözé, a Gágyorné ment el. Aztán ment hazafelé, aztán visszalépett, aztán akkor fölköszöntött. Nekem hát ember például. Hát ez vállalt volna. Jaj, nem. Hát nem. Így alakult. Hullahó, már lehet, ugye? Igen. Hullahó a szürke magasségből, mely elborítja nagy Szibériát. Csak egy kis kunyhó látszik a nagy messzeségből, vasrá csövezik kicsi ablakát. Egy ember fekszik ott bilincsbe verve, ki nem szabadul többi onnan el, didergő testtel a földön heverve, az éjszakában búsan énekel. Szonya, Szonya, Volga szép virága, lázálmomban folyton látlak én. Csábos, két szemednek nincsen párja, síron túl is úgy imádlak én. Szonya, Szonya, csak még egyszer utoljára, csókos ajkkal borulnál elém,
Évek jönnek, évek múlnak, végig a levegőn az ő sohajuk száll. Hazahű szerelme ragyog a csillagból, madár éneke bűbájosan azt szól. Tiszának, Dunának habja is azt dugják, élni fogsz, élned kell, 1000 éves ország. Elmondjam a dalt is, a 17-es. Például az első világháborúban nem a szovjet, hanem a cári hadsereg megtámadta Magyarországot. Az akkor volt ez nóta, hogy 1000 esztendeje annak, hogy a magyarok itt laknak. Most akarják kiirtani, de az Isten, a jó Isten nem engedi. A muszka a cár gonosz hadra betör szép magyar hazánkba. Egész Máramaros-szigetig eljutottak, és ott egy rövid ideig uralkodtak. De hamar kiverte őket a dicső magyar hadsereg. 40 000 ember vesztette életét, ez egyetlen ütközetbe éppen elég. 40 000 ember vesztette életét, ez egyetlen ütközetbe éppen elég. Na most ehhez hozzátartozik, hogy mikor kiverték őket Máramaros-szigetből, addig volt forongás, szovjet, akkor léptek fel a szovjetek. Aztán hazafelé mened, Bozubú, ezek is tudtommal beálltak oda, és mentek a cár ellen. Jó volt ez is, nem? Na, most elmondok, mit mondjak. Hát amelyiket tetszik gondolni még. Mikor még polyában voltam, és nem nőtt ki a fogam, az életről mit sem tudtam, csak tejet ittam boldogan. Egy asszony ült az ágyam mellett, ki féltő gonddal vigyázott rám. Egy asszony volt az anyám, szegény anyám. Felnőttem, hegykelegér lettem, cifraszoknyát hajszolám. Fiacskám, lelkem, házasodj meg, így könyörgött az anyám. Szegény anyám. Nékem cifraszédra kellett, ki pénzért mérte csókjait. Anyám mindent nékem adott, mindent az álokházba vitt. Munkába járt alvás helyett, hogy nékem pénzt keressen, és mikor nem tudott adni, megütöttem az anyám. Szegény anyám. A lejtőn nem bírok megállni, csak züllök tovább. Végre gonosz tévő lettem, házigazdám torkolám. Mikor döngbe becsapódott a börtön ajtórejám, egy asszonyt hallottam zokogni, egy asszony volt az anyám. Szegény anyám. Börtönömre napsugár szállt, jött anyámtól üzenet, hol egy-két jó falatot küldött, hol egy vigasztaló levelet. De egykoron megszűnt minden, búsárvaság borult rám. Évek múlva, mikor kijöttem, hallottam, meghalt az anyám. Szegény anyám. Sírja puszta volt, névtelen, egy fillérem sem volt nékem. Loptam és a lopott pénzből sírját feldíszítettem.
Mit bánom, ha rajta csipnek, egy pár évet sóznak rám, legalább szegfük rózsák tövében, alussza álmát az anyám, szegény anyám. Egy öreg kecskének volt egy kis gidója, drága szemfénye, aranyos bimbója. Harmadba fürdette, ölébe rengette, széltől is féltette, patakpartján szedte, lágyfűvel etette. Nagyfogú farkasról mesélt neki sokat, elviszi a gidót, aki szót nem fogad. Viszi az erdőbe, ham bekapja otta, hallod-e, hogy ordít most is a vadonba. Hallgatja a gidó a meséjét szépen, kis fejét lehajtva édesanyja ölébe. Ugye én jó vagyok, nem viszel a farkas. Jó vagy, kis gidoskám, csak mindig rám hallgass. Most pedig megyek füvet szedni, zárd be jól az árvát, be ne jöjjön senki. Megy az öreg kecske pillangós mezőre, már az erdő mellett fehérlik a szőre. Még szedi a füvet ezüstpatak partján, kopogtat a farkas, mindegyszer így várány. Gidocskám, gidocskám, gyöngyvirág, gyöngyöcském, hajnalban született cukros kicsi kecském. Eredj be, bocsáss be, szedtem zöld erdőben, fehér gyöngyvirágot szedtem. Köszönöm jóságát, megköszönöm bácsi, de a gyöngyvirágra nem vagyok kíváncsi. Édesanyám mondta, hogy be ne bocsássam, tágassabb odakint követe alással. Jön haza a kecske, látja, hogy mi történt, szalad batyujával a vadászhoz tüstént. Siet a vadász is, lelövi a farkast, mert ez a kis család kedves volt előtte. Úgy örült a kecske, ugrált a gidocska, tetézve hullott rá édesanyja csókja. Harmadba fürdette, ölébe rengette, széltől is féltette, patakpartján szedte, lágyfűvel etette. Ne higgy a hizelkedőknek, tanítómese. Na. Még mondom tovább akkor nem megjegyzem ezeket a verseket, meg nagyon gyere, 75 évvel ezelőtt tanultam. Azt még 1918-ban hallottam, együtt énekelték az apámmal, hogy elkerülsz, mert szegény vagyok, sem pénzem, sem kincsem, a szívemnél, a lelkemnél más egyebem nincsen. Szín aranyból van a szívem, gyémánt kőj a lelkem. Mind a kettőt neked adom, csak te szeress engem. Nem kell nékem a világnak akármennyi kincse, a szívemet, a lelkemet el nem adom érte. Én nékem a szerelem csak virágokat incsen. Minek az az átkozott pénz, ha boldogság nincsen. Ez is egy, aztán akkor van egy régi dal, ami tulajdonképpen nőknek szólt. Virágja lettem az ősznek, hervadó virágja. Miért is kellett hát születnem erre a világra? Azt kérdezi a jó anyám, miért halvány az arcom? Mit kérdezed, drága anyám, tudod, mi fáj nagyon? Azt akarod egy legénynek, legyek felesége. Jó van, anyám, teljesüljön szörnyű kívánságod. Varrasd meg a fehér ruhám, mennyasszonyi fátyold. Készítsék el az ágyamat vasárnap estére,
rendeld meg a koporsósnál, tiszta feketére. Ti meg koszorús lányaim, jászba öltözzetek. A legények balkarjára virágot kössetek. Vőlegényem karom helyett vigyelj a fejfámat. Te meg anyám holtam után, tartsd a lakodalmat. Ez is jó. Na, mi? Mehet. Na, hogy is kezdődik? Kitárom reszkető karom, ölelni földedet, s rejázáporként hullatom fiúi könnyemet. Szülöttidben családkozám, te hős igaz valál hozzám. Hazám, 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 szegény magyar hazám. Fogadd szent esküvésedet, fogadd el áthozom, hogy szendre nyájas képedet szívemben hordozom. Így bármi távol ég alatt, tőled nyerem nyugalmamat. Hazám, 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 szegény magyar pozám. Hogy álmom csendesebb legyen hazám határin túl, maroknyi port viszek velem, síromban vánkosul. Így majd a sírom is eltakar, leszek külhomban is magyar. Magyar, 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 külhomban is magyar. Na most szeretném meghallgatni, hogy mik vannak. Ó, Tihanynak riadó leánya, szállj ki szent hegyet közül, én kit a sors eddig ennyit hányat, partod elejébe int, itt a holdnak halvány fényén, jajgat és sírel pusztul reményén. Egy szegény boldogtalan, Zordon erdő durva bircek sírtek, hallgassátok, jajjaim, ti talán jobb érzelemmel bírtok, mint több ember társaim, kik keblőkből szám kivetnek, és maguk közt rosszról emlegetnek. Egy szegény boldogtalan. Nincs kelete már a mesterlegénynek, ha csak innen tanul írnok segédnek, mert a lányok olyan csalfák, csak az írnokot karolják, az anyja írnokos csillagját. Csak az írnokot karolják, angyalom. Azt hiszik, hogy lesz belőlük tésasszony, lesz tudnika egy vagy kettő, kenyér soha elegendő, az anyja írnokos csillagját. Csak az írnokot karolják, angyalom. Azt hiszik, hogy lesz belőlük tésasszony, lesz tudnika egy vagy kettő, kenyér soha elegendő, az anyja írnokos csillagját. Megy az utcán nagy kevélyen, urizál, adborzosra, trafikosra rátalál, szivarcs hozzon Británikát, mert úgyis tudja, hogy urat lát, az anyja trafikos csillagját. Szivarcs hozzon Británikát, mert úgyis tudja, hogy urat lát, az anyja trafikos csillagját. Jó.
Ha volna, ki sírna te érted, búsfájó könnyeket, ha volna, ki szíve melegével szeretne tégedet, ha volna, ki csengő kacajt muzsikálna, ki gondjait űzi el, kisfészkünk nem lesz üres árvánk, sose felejthet el. Tarkarít a széles úton ez a mi tanyánk, a nap is jót nevet, ha lenézhet mi ránk. Miénk az egész nagyvilág is dal az énekünk, kis madári csisereg, ha nótára kelünk. Altató dalt nékünk az esti szellő fúj, szívünk sose szomorú. Ez.